A Mi Hazánk mozgalom a tanévkezdés kapcsán azt javasolja, hogy augusztus hónapban az iskoláskorú gyermeket nevelő családoknak ne kelljen személyi jövedelemadót fizetniük, illetve a tanszerek legyenek áfamentesek. A KSH kimutatása szerint ugyanis a tanszerek ára 7,5%-kal emelkedett egy év alatt, miközben a rendszeres családtámogatások, például a családi adókedvezmény mértéke változatlanok. Egy kétgyermekes családnak akár 100 000 forintjába is kerülhet az iskola kezdés, hiszen sokan ilyenkor a kötelezően előírt tanszerek mellett még ruhákat, cipőket, sportfelszereléseket is vásárolnak. Egy idei felmérés azt is kimutatta, több mint a családok kétharmadának jelent érzékelhető mértékű pénzügyi terhet a szeptemberi indulás, és a lakosság kevesebb, mint fele tudja egyáltalán a rendszeres jövedelméből kigazdálkodni a felmerülő költségeket. Nagyjából 20% azoknak az aránya, akik nem képesek különböző támogatás, illetve kölcsön hitelfelvétel nélkül beiskolázni a saját gyermekeiket. Ez is rávilágít arra, hogy a kormánynak az oktatás ezen szegletében is lenne teendője, de a tanévkezdés kapcsán a Mi Hazánk mozgalom más elvárásokat is megfogalmaz az oktatásra vonatkozóan. Egyrészt az ágazat normális, megfelelő működést biztosító finanszírozását a kormánynak garantálnia kellene, emellett a pedagógusok adminisztrációs terheinek csökkentése sem várathat magára tovább. A NAT megtanulhatatlan mennyiségű tananyagot tartalmaz, amit szintén csökkenteni kell. Jelentős infrastrukturális fejlesztésekre is szükség van, és nem csak a konténer iskolákban tanuló gyerekek esetében, az ő helyzetük természetesen különösen méltatlan, de országszerte szükség van az iskolák felszerelésének és infrastruktúrájának fejlesztésére. Vissza kell állítani a Mi Hazánk mozgalom szerint a tankönyv választás szabadságát, hogy a pedagógusok dönthessenek arról, hogy milyen tankönyvből tanítják a gyermekeket, és a politikai súlyának megfelelően kell kezelni az oktatási ágazatot, önálló oktatási minisztériumra van szükség. Magyarország nem fog a legerősebb országok sorába tartozni anélkül, hogy ne erősítenénk meg az oktatást, ezért a Mi Hazánk mozgalom a fent jelzett elvárásokat fogalmazza meg a kormány felé.